Jó napot kívánok, Balási György vagyok, és ebben a demóban a SharePoint rendszergazda szemmel sorozatot folytatva azt fogjuk megnézni, hogy a korábban már létrehozott webhelyünket hogyan tudjuk extranet formában publikálni. Adott tehát egy SharePointos webhely, van rajta tartalom, vannak felhasználók, és jelen pillanatban intraneten keresztül érhető el. A feladatunk az, hogy ugyanezeknek a felhasználóknak a számára a tartalmat, illetve ugyanezt a webhelyet extraneten keresztül is elérhetővé tegyük. Ez két dologgal fog járni. Először is a webhelyünknek lesz egy másik címe. Nem egy intranetes címről beszélünk majd, hanem egy intranetes és egy extranetes címről. A másik, ami jelentősen változik egy extranet publikálás folyamán, ez a hitelesítés. Egy belső hálózaton abszolút elfogadott, hogy Windows hitelesítést használunk. A Windows hitelesítés azonban interneten vagy extraneten nem annyira tipikus megoldás. Itt általában basic hitelesítést szoktak használni, SSL-lel kombinálva, hogy biztonságos legyen. Na, ezt is be kell állítanunk a SharePointba. Úgyhogy menjünk is vissza a SharePointos webhelyünkhöz, és nézzük meg a központi felügyelet oldalt. Központi felügyelet oldalon az alkalmazás kezelés főre kattintva van lehetőségünk arra, hogy egy webalkalmazást kiterjesszünk. Tehát nem egy új webalkalmazást hozunk létre, hanem meglévő webalkalmazást terjesztünk ki. Mire vonatkozik ez a szó, hogy kiterjesztés? Hát arra, hogy ugyanazt a SharePointos webalkalmazást, ugyanazt a tartalmadatbázist, ezentúl nem egy IIS webhelyen keresztül, hanem két IIS webhelyen keresztül fogjuk elérni. Miért van erre szükség? Hát azért, mert az IIS felelős a HTTP végpont funkcionalitásért, tehát az IIS képes egy másik címen hallgatózni, illetve az IIS végzi a hitelesítést is, úgyhogy kénytelenek vagyunk a SharePoint-tal együtt az Internet Information Services-t is bekonfigurálni. Válasszuk ki, hogy melyik webalkalmazást akarjuk kiterjeszteni. Nincs olyan rengeteg lehetőségünk, úgyhogy az intranetet fogom választani. Ezt hoztuk létre a korábbi demóba. Menjünk tovább. Mit szeretnék? Szeretném a 443-as, tehát SSL porton elérhetővé tenni ezt a SharePointos webhelyet, mégpedig egy publikus címen. Hát mivel én most demo környezetben vagyok, nekem itt most van egy ilyen publikus címem, hogy extranetdemodon.local, ez bármilyen cím lehetne. Lényeg az, hogy 443-as portról van szó. Megyek tovább. NTLM hitelesítés. Teljesen jó lesz. Anonymous hozzáférést nem szeretnék. Ugye a webhelyem ezzel gyakorlatilag kikerül az internetre, kelljen hozzá bejelentkezni, és a forgalom viszont legyen titkosítva, tehát HTTPS-en, SSL-lel támogatva működjön. Itt látható a végleges cím, https extranet.blabla 443-as port. Amit meg kell adnom, az az úgynevezett zóna. Miért lehet megadni zónákat? Azért, mert egy SharePointos webalkalmazáshoz közvetlenül nem tudok hozzárendelni hitelesítést, meg címeket, hanem van benne egy újabb indirekció, tehát egy SharePointos webalkalmazásnak több zónája lehet, és minden egyes zónához meg tudok adni webhelyet, hitelesítést, illetve webcímet is. Ez most az extranet zónám, és mondjuk azt, hogy kedves SharePoint, publikált ki ezt a webalkalmazást egy másik IIS webhelyen keresztül. Hogyha ez a varázsló itt lefut, és megtörténik ez a konfigurálás, akkor azt fogjuk látni, hogy az Internet Information Services-be megjelent egy új webhely, az extranetdemodon.local, ami a 443-as porton figyel, viszont új alkalmazáskészlet nem jelent meg, ehhez a SharePoint 80 alkalmazás készlethez került hozzárendelésre, mind az intranet, mind pedig az extranet. Ami miatt ez még nem működik, az két dolog. Először is nincs még SSL tanúsítványunk, a másik, hogy alapfokú hitelesítést, tehát basic hitelesítést szeretnénk, nem Windows hitelesítést. Kezdjük a tanúsítvánnyal. Hogyan lehet SSL tanúsítványunk? Hát a legjobb az, hogyha vásárolunk egyet egy tanúsítvány kiadótól, Magyarországon például a MÁV Informatikától, Netlogtól. Másik lehetőség, hogy készítünk egy tanúsítvány kiadó szolgáltatást, ugye a Windows szervernek a része, a tanúsítvány kiadó, föl kell telepíteni komponensként, és üzemeltetni kell, mint minden más szolgáltatást. Hogyha teszt környezetben vagyunk, akkor választhatjuk még azt a lehetőséget, hogy generálunk magunknak egy tanúsítványt.
Erre a legegyszerűbb eszköz, hogyha az IIS-6 Resource Kit-et feltelepítjük, ugyanis abban van egy Self-SSL nevű parancsoros segédprogram. Ezt fogjuk most itt használni. Ez a Self-SSL, hogyha így megnyitjuk a Start menüből, akkor rögtön el is mondja az összes paraméterét, amit használhatunk. Először is megadjuk, hogy őt szeretnénk futtatni, majd meg kell adni azt a nevet, ami a tanúsítványon megjelenik. A tanúsítványon az extranet.demodom.local nevet szeretném szerepeltetni. Ezen kívül még meg kell adni, hogy melyik webhelyhez rendelje hozzá a tanúsítványt, ez az eszköz. Ehhez a webhelynek az azonosítóját kell tudni. A webhelynek az azonosítója az itt látható az IIS menedzserben, ez a 237.56.209, ez az, amit itt meg fogok adni. Tehát 237.56.209, ez sajnos véletlenszerűen jön létre, úgyhogy ezt nem tudhatjuk előre. Mondjuk azt, hogy igen, szeretnénk ezt megadni, és ő létrehoz egy tanúsítványt, és hozzá is rendeli az adott webhelyhez. Na nézzük meg, hogy ez tényleg megtörtént-e. Elmegyek a webhely tulajdonság lapjára, a könyvtárbiztonság főre, és itt rögtön látok egy olyat, hogy tanúsítvány megjelenítése. Ez már jó. Látszik, hogy egy önaláírt tanúsítványról van szó, tehát biztonsági szempontból nem jó, mert nem tanúsítja, hogy valóban a webhely az, akinek mondja magát, viszont a forgalmat titkosítani fogja, és ez is fontos lehet. Alapértelmezés szerint ez 7 napra szól, hogyha ez nekünk nem elég, akkor nézzük meg a parancsorban a további opciókat, van lehetőségünk ezt kiterjeszteni sokkal több napra is. Jó, megvan a tanúsítványunk. HTTPS tehát működik, még szeretnénk basic autentikációt, tehát alapfokú hitelesítést. Ezt nem az IIS-be állítom be, mert akkor a SharePoint nem tud róla, hanem inkább elmegyek itt a központi felügyelet oldalon a hitelesítés szolgáltatókhoz, kiválasztom az extranet zónát, és ezt fogom átkonfigurálni. Megmondom, hogy az extranet zónában továbbra is Windows hitelesítés legyen. A Windows hitelesítés itt azt jelenti, hogy Windows accountokra, Windows felhasználói fiókokra képződnek le a felhasználók. Az űrlap alapú hitelesítésnél lenne lehetőségünk arra, hogy függetlenül a Windows felhasználói fiókoktól jelentkezzenek be a felhasználók. Itt engedélyezhetném az Anonymous hozzáférést, erre most nincs szükségem, viszont az IIS hitelesítést azt átkonfigurálom Windowsról alapfokú hitelesítésre. Majd pedig azt mondom, hogy ez így rendben van, szeretném menteni ezeket a beállításokat. Na nézzük meg, hogy mindez működik-e. Először is nézzük meg az oldalunkat intraneten keresztül. Most töltődik a HTTP intranet címen keresztül az oldal. Hát itt azt várjuk, ami már korábban is megjelent. Majd megpróbáljuk ugyanezt az oldalt megnézni az extranet címén keresztül. https extranetdemodon.local, ez az a cím, amire létrehoztuk. A webhely tanúsítványa hibás, valóban hibás, hiszen önaláírt tanúsítványról van szó, mégis azt mondjuk, hogy tovább megyünk, és itt be kell jelentkezni. Ugye a basic autentikáció az nem végez automatikusan bejelentkeztetést, tehát nekünk kell megadni a felhasználó nevet és jelszót, de hogyha ezt megtesszük, akkor kis idő után ugyanazt a tartalmat fogjuk látni intraneten és extraneten keresztül is. A tartalom tehát teljesen ugyanaz. Nézzük meg, hogy hogyan működik a kereső. Most visszamentem az intranetre, és ide a keresőre azt mondom, hogy szeretnék arra a kifejezésre keresni, hogy SharePoint. Mivel most belső hálózaton vagyok, elvárom, hogy olyan linkek jelenjenek meg találatként, amik a belső hálózattal kapcsolatosak. Jelen pillanatban a kereső motorunk az még nem élet föl teljesen, még nem indexelte le a tartalmat, úgyhogy valószínűleg ezért nincs a keresési feltételeknek megfelelő találat. Mégis az egy fontos dolog, hogy a belső hálózaton meg a külső hálózaton más URL-eknek kell megjelennie a találatok között. Hol lehet ezt beállítani? Visszamegyek a központi felügyeleti weblapra, és itt a tevékenység fülön itt van egy olyan opcióm, hogy másodlagos címek leképezése. Másodlagos címek között azt láthatom, hogy a HTTP intranet az alapértelmezett cím, és hozzá tartozik a https extranet.demodon.local.
A SharePoint képes arra, hogy fölismerje, hogy intraneten vagy extraneten keresztül jelentkezünk be, és ennek megfelelően fogja előállítani a weboldalon található URL-eket, illetve a kereső motornak a találatait is. Időközben lefutott az indexelés, úgyhogy kipróbálhatjuk, hogy valóban működik-e ez a másodlagos címek leképezése szolgáltatás. Úgyhogy visszajövök ide az intranetre, és mondjuk rákeresek arra a kifejezésre, hogy SharePoint, és azt látom a találatoknál, itt zölddel, hogy a linkek azok úgy kezdődnek, hogy HTTP intranet. Ha ugyanezt a keresést, ezt lefuttatom az extraneten, a böngészőben az URL-ből jól látszik, hogy az extraneten vagyok, és megint SharePointra keresek, akkor itt azt látom, hogy a linkek azok valóban kívülről elérhető publikus linkek, úgy kezdődnek, hogy HTTPS extranet. Hát ennyit érdemes tudni a SharePoint extranetes publikálásáról, illetve még annyit említenék meg, hogy ha a webhelyünket szeretnénk még teljesen az internetre is publikálni, tehát név nélküli hozzáférést is szeretnénk engedélyezni, annak ugyanez a metodikája, tehát megint ugyanazt a SharePointos webalkalmazást kiterjesztjük egy újabb IIS-es webhelyre, azon engedélyezzük a név nélküli hozzáférést, és bekonfiguráljuk, hogy a felhasználók elérhessék anonimusként a SharePointos webhelyünket.